Sziasztok gyerekek, hát már rég találkoztunk, lenyújtom a fejemet. Na mindegy, ne is ebben foglalkozunk, mert behoztam nektek. De hülye vagyok. Már megint egy vakukubontás, gyerekek. Gyerekek, ez a második gyerekek, olyan sok labubut, vagy meg vakukut fog mondani, hogy nem fogom tudni valahova eltenni. Már így is szekrényre teszik. Mindegy. Ja! Én el is fejtem mindig, hogy itt van valami, és hát ki kell valószínűleg. Hát én még mindig is ezt akarom. Nem mindegy, nézzük. Nem tudom egyébként, hogy mi a nevük, mert hát kínaiul van, és nem értek kínaiul. Aki ért kínaiul, az írja, akkor írja meg, hogy mi a harmadiknak a neve. Oké, nézzük. Kijött. Hát nem tudom, hogy melyik lesz benne. Remélem, hogy nem az a lila megint. Na mindegy, nézzük a gyerekek. A gyerekek úgy izgulok. Ti nem? Na jó, gyerekek. 3. Nem beszélünk. Volna lett! Szuper! Csi. Six, 7. Oké, hát ez durva. Nyaklánc nincs hozzá. Oda a doboz van. Ja, de! Gyerekek! Nem tudom, hogy be fog-e férni, hogy mindent felvegyene. Nem tudom, hogy be fog-e férni. De hát ez most megérte. Nézzétek. Figyelj. Figyelj. De hát ez most megérte a pénz, ember. És nem kapunk hozzá nyakláncot. Ja! Kiborult az ágyra. Ez van hozzá, most nem tudom gyorsan összekötni, de majd egy fényképet valahogy akkor mutatok róla. Tehát majd kiadom a bejegyzésetben, majd